Mindezek arra várnak, hogy idejében adj nekik eledelt. Adsz nekik, szedegetnek, ha bőkezű vagy, jól laknak javaiddal. Ha elrejted orcádat, megrémülnek, ha elveszed lelküket, kimúlnak és ismét porrá lesznek. Ha kiárasztod lelkedet, új teremtmények keletkeznek és megújítod a termőföld színét. Dicsőség legyen az Úrnak örökké, örüljön alkotásainak az Úr. Tekintetétől reszket a föld, érintésétől füstölögnek a hegyek. Éneklek az Úrnak, amíg élek, zsoltár zengek Istenemnek, amíg csak leszek. Legyen kedves előtte fohászkodásom, én örvendezem az Úr előtt. Ámen. Foglaljanak helyet, testvérek! El lehet még helyezkedni, még van egy-két szabad hely. Köszöntök mindenkit nagy szeretettel az Úr Jézus nevében ezen az ünnepi hálaadó alkalmon, hálaadó Isten tiszteleten. Azért jöttünk ide, hogy Istennek adjunk dicsőséget, és neki mondjunk köszönetet, mert méltó a mi Urunk. Nagy szeretettel köszöntöm Módi Miklós testvérünket körünkben, aki már délelőtt is ezen a helyen hirdette Istennek igéjét, és együtt volt a gyülekezettel. Örülök, hogy elfogadta meghívásunkat, és vállalta, hogy az Úr üzenetét közvetítse felénk ezen az ünnepi napon, legyen nyitott a mi szívünk erre, és töltekezzünk fel Isten szeretetével. Ugyanakkor legyen készek arra is, hogy adjunk mindabból, amit az Úr megáldott, osszuk meg azokat az áldásokat, és szolgáljunk az Úrnak örömmel. Legyen ez az éneklésnek a napja, a dicséretnek és hálaadásnak a napja. Közösen énekünk ismét, a közös ének után pedig a fúvós zenekar fog zenélni, és egyéni szolgálatok, költemények fognak elhangzani. 272-es számú éneket énekeljük, 272 hálát adva, áldja Istent, miért? Oh,
csak össze kell fogjuk, hogy fejezzük be azt az új imaházat, mert nagy szükség van rá. Hála legyen az Úrnak, hogy ennyien is együtt lehetünk az Úr nevében. Kérjük tehát a Úr zenekar szolgálatának pedig két önkéntes szolgálatot megkülteni, hogy Jézus esetében. Feledkezik te róla, sornapra nem úgy jó falat.
Vagy azt hiszed, aki a fecske rendeső száncsapását méri, nem tudná azt, mi a te vágyad? Még nem is kéred, már kiméri. És többet ad, értékesebbet, gyöngyszemeket kavics helyett. Nem érzed mégse, hogy az Isten téged mi nagyon szeret? Nem próbálod a hála hangját? Rossz hangszeren recseg a húr, nehezen nyílik erre az ajkad, mindeddig megsegített az Úr. Ne szólj hát, hála helyett ad Istennek hangszeret. Ha az ő újja játszik rajta, a hangját meg nem ismered. Az ő kezébe nézd, mivé lett a szabaduló hegedű. Ha Istennek a vonója, hallod a hangját, gyönyörű. Köszönöm, jó atyám, reggelt. Köszönöm, hogy dolgozhatunk. Köszönöm a jó egészséget, tőled csak jót kaphatok. A betegség is, légy áldott érte, mert tőled jön a gyógyulás. A gondjaim kezedbe tettem, te tudod mindig, senki más. Köszönöm, hogy szüleim vannak, és légy áldott, ha már nincsenek. Te nálad vagyok mindig otthon, nem vagyok árva, búcs gyerek. Köszönöm, hogy szabad szeretnem, és köszönöm azt, ami fájt. Köszönöm a fényt az égen, és köszönöm a ködös homályt. És köszönöm az őszi erdőt, és köszönöm, hogy van szemem, hogy sok bűnömön keresztül mégis csak látja az Istenet. És köszönöm őt, a legdrágábbat, a váltsági befizetőt, és azt, hogy az én megváltom él, és porul felett meglátom őt. Amen. És még készen, kérjük újra a zenekart, hogy szolgáljon, a zenekar után pedig kérjük, hogy álljon elő mindaz, aki készült, és aki üzenetet vett az útra.
Szeretettel köszöntöm mindenkit. Jó, örülök, hogy most ilyen sokan vagyunk, még mióta itt vagyok, nem nagyon volt ilyen tele az imaház, de olyan jó most ennyi embert látni, és bár nekik ilyen alkalmakkor lennénk ilyen sokan, de mégis jó, hogy adunk ilyen alkalmat is, amikor hálát adhatunk Istennek azért, azokért a dolgokért, amit kaptunk. Két igeversre találtam, így hogy olvasgattam. Áldjad lelkem az Urat, és egész belsőm az ő szent nevét. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Úgy ma, ahogy gondolkodtam, hogy miért is vagyok hálás, olyan sok minden így lefordult előttem, hogy ebbe az évben mennyi, és ebbe az évben is mennyi mindent kaptam Istentől, amit meg sem érdemeltem volna, és lehet, hogy nekem nem is lett volna, nem is volt annyi hitem hozzá, de mégis Isten megadta azt, amire szükségem volt, és olyan hálás vagyok ezért neki, és bánom egy kicsit azt mondjuk, hogy csak most jutott időm arra, hogy elgondolkodjak azon, hogy miért is lehetek hálás, de mégis jó, hogy hálát tudok adni, és még hogyha rossz dolgok is történtek, de Isten ezzel is megpróbálta a hitemet, és örülök, hogy ezekért is hálát tudok adni. És kívánom mindenkinek, hogy ha jó vagy, ha rossz dolgok is történnek velünk, legyünk hálásak, mert Isten a rosszat is a javunkra tudja fordítani. Egy éneket is szeretnénk mondani. Eléd lépek, jó Uram, hol béke és nyugalom vár. Vágyom, hogy érints neked, de hogy múljék, ami fáj. Hiszem, hogy itt vagy közöttünk, és halkan szeliden hívsz. És mi társaid leszünk örökké, hol boldog dalát zengi minden szív. Áldom az Urat, még élek, és szeretem örökké. Örömmel mondok hálát a világon mindenért. Áldom az Urat, még élek, és szeretem örökké. És egy új életnek boldogsága érző szívre lel. Én tudom, hogy itt vagy közöttünk, és halkan szeliden hívsz. És mi társaid leszünk örökké, hol boldog dalát zengi minden szív. Áldom az Urat, még élek, és szeretem örökké. Meglepetésekkel is készültek a testvérnők, a fiatalasszonyok a gyülekezetből. Kérjük tehát, hogy álljanak elő és szolgálják az Úrnak.
Újongjatok az Úr előtt az egész földön. Szolgáljatok az Úrnak örömmel, vigadozva járuljatok színe elé. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten. Ő alkotott minket, az övéi vagyunk, az ő népe és legelőjének nyája. Menjetek be kapuin hálaénekkel, udvaraival dicsérettel. Adjatok hálát neki, áldjátok neki, mert jó az Úr, örökké tart szeretete és hűsége nemzedékről nemzedékre. Bizonyságtételem, vagy bárkit a kis nevelt elején.